Németek! Világ! Igen, rövidebb, most kérjük. Én értettem sokáig. Köszönöm szépen. Ott eljön, mi nyertünk. Hülyék vagytok, nem kellett volna, ennyi. Rakd bele a tacskóba, Remélem, hogy más is fogja majd írni. Azt fényképézzél a legjobb részkíván, és megnyomod, figyelj, aki a gombot megnyomod, jó? Én majd azt többit mindenki csatál. Számítógépen. Van annyi, hogy olyan francba így. Hát úgy, hát így. Nem kell. Valódus. De most mi? Így erre? Figyelj, a 20. Így kell, beszarok már. Ott a gomb. Multivérium, mi van, mit szeret? Gombot meg kell nyomnod. Én nyomom itt. Kapsz egy ribancomba. Mit csinálsz? Hol vagy te, ahhoz, Jó lesz.